Sziasztok srácok, itt vagyunk a legújabb videónkba, ahol be fogom mutatni az új update-ot, az új őszi ezért is már megint este van, jó, mindjárt alszok, az új ágyba, amit behoztak a játékba, egy pillanatot várjatok, és ugyebár behozták az új ágyat, ez most egy kicsit spoiler, itt már mindent lefeketítek, kivéve ezt, mert tök jó, hogy lement a nap, mert itt van az új őszi biome, kicsit lagolok, nem baj, és az új őszi biome egy csodálatos hold mellett alszok az új ágyba, ami igazából nem is egy ágy, hanem egy, hát végülis ágybed. És, igen. Ez az új ágy, ez olyan, hogy behoztak a játékba, és ha alszol benne, nem rakod le a checkpointodat, ami szerintem rohadt jó, mert végre el lehet menni kalandozni, úgyhogy ne félj, hogy jaj, ne, alszok egyet, és akkor lehet meghalok, és visszamegyek a spawnra, tudsz, én meg elvesztenek. De most már nem lesz ilyen, mert konkrétan este van, és aludjunk. Milyen menőn néz ki? Itt vagyunk, fekszünk a földön, szinte. És, igen, ezt elfelejtettem mondani, mikor felkelsz, akkor a straw bed-en eltűnik alattad. És ezt a straw bedet, ezt lehet duplikálni, vagyis ha megfogom és 16 stackekbe, ezt lehet 16 stackekbe hozni, és így, és, nem vagyok a legjobb update bemutató member, és akkor itt volt az első újdonság. Kezdjük a második újdonságokkal, amik a lépcsők és féllapok. De nem akármilyen lépcsők és féllapok, hanem gyapjú féllapok, fekete, minden színbe, amilyenben csak akarod. Végre az építészek, mint például én, Lacival elkezdtünk, és túrósra egy új túlélőt, és végre tudunk majd normálisan építeni szeptembertől, mert az update szeptemberbe jön be, és majd végre tudunk mindenféle színnel gazdálkodni, ahelyett, hogy mondjuk elmennénk egy biomba, és nem tudom, csak fával tudnánk építeni. Végre itt van ez a jó kis gyapjú, és nézzétek meg, igen, nagyon szépeket lehet belőle építeni, például itt lesz mindjárt egy jó kis fotel, és a fotelt azt azért mondom, mert nem sokára ebbe bele tudunk ülni, mindjárt mutatom a következő változtatást, csak előtte még, szulk, hogy van az, valami szulk, így rátalálok talán. Hol van? Várjatok, ezt kivágom. Jó, itt van a Skull gerjesztő, és hogyha itt járkálunk, ugye ad neki jele. De hogyha felmegyünk erre, oké, és ha feljövünk ide, akkor nem kap jelet, ugyanúgy, mintha a sima gyapjún járnánk, és ez szerintem egy nagyon jó változtatás, már végre konkrétan fel annyi gyapjút kell elvinni, és ugyanaz a hatás. És ez konkrétan a lépcsővel is működik, meg mindennel. Szóval most már fel lehet készülni így is. Akár lehet egy jó kis vörös szőnyeget rakni a Warterre, hogy úgy jöjjön meg. És igen. És hát menjünk is a következő változtatásra. És hát a következő változtatás, mint már itt láthatjátok az inventorimba, a gomba. Ezt a gombát le lehet tenni fákra, vagy igazából szerintem bárhova, igen, a földre nem, de az ilyen fákra le lehet tenni, és a legjobb tulajdonsága szerintem, hogy lehet rajta pattogni. Mint az ágyakon, pat, és nem ez az alapformája, mint láthatjátok itt is, hanem ezt ha megcsontporozzuk, akkor így nagy lesz, és ezzel szerintem több fasz a lépcsőket lehetne csinálni akár, mert itt van mondjuk ez az új vörös gyapjús cucc, ezzel mondjuk így fellépcsőzök ide, és ez tök jól néz ki, de persze ezt majd a videó másik felébe láthatjátok, hogy ezt máshogy is meg lehet oldani, nem csak a gombákkal. Ja, meg egy újítást nem tudok bemutatni, erről majd ide berakok képeket, hogy ezek az új struktúrák is be tudnak jönni, amiket nem tudom, hogy hívnak, táborhely, vagy ilyenek, és azokat a táborhelyeket egyet se találtam, pedig már 10 perce keresem őket, és
Igazából bevágok ide képeket, keresek az internetről, meg egy videót is, hogy ezek az összes úgymond képződmények, amik le lehetnek spónolva, vagy nem tudom, hogy mondjam, és ezen kívül, srácok, megmutatom, hogy mi az én legkedvencebb újításom, bár szerintem mindenkinek, hogy ezeket eltesszük, és végre mutathatom az egész inventorimat. Konkrétan, hát ezeket nem tudom, tudjátok-e mik? Igazából nem is tudom, ezek csak random festékek biztos, ugye? Hát nem, mert le lehet tenni, figyeljed. Megfogod, és rá lehet ülni. Székeket hoztak be a játékba. Húzd le már innen. Húzd le innen. Ennyire. Jó? Szóval székeket behoztak a játékba, és ezzel annyi új lehetőséget csináltak, hogy ez egyszerűen elképesztő. Plusz, hogyha mondjuk megfogok ilyen vörös gyapjút, meg mondjuk egy földet, akkor ezt kiütöm, akkor ezt nem csak egész blokkokra lehet letenni, hanem akár fél blokkokra, vagy lépcsőkre, mert ez elég hülyén néz ki szerintem, bár amúgy nem is rossz, mert most már bele tudunk ülni a székbe, plusz, menj innen, oké, plusz ha kiütöd alatta a talajt egy pár másodperc múlva, így, puty, na, azért eltűnik, igen, és azon lepődtem meg, hogy beírom ide, hogy hó, és kiveszem ezeket a hólapokat, most, így, akkor bármelyik szintjére konkrétan le lehet tenni ezeket a új padokat, vagy mi az cuccokat, és ezzel olyan menő dolgokat lehet majd csinálni, hogy ez elképesztő. Egy mínuszpont, hogy nem dob fel, hogyha rálépsz, bár mondjuk az normális, mert konkrétan ez gyapjú. A crafting receptjét azt mindjárt megmutatom nektek, és 3 darab ilyet kell berakni, hogy egyet kapj, amit én nem értek, mert 3 darab slab az ennyi, és ezt kapott belőle, nem is az, hogy többet, most nézzétek meg. Ezt, jó. Szóval egyet kapsz belőle, de ez szerintem a legkisebb mínuszpont, mert ez a gyapjú farmot konkrétan 3 másodperc alatt lehet csinálni. Szóval, ja. És végre vannak új ilyen építő blokkok, amiknek én, mint építész nagyon örülök, mert mindig mondják, hogy sokat építek, túl sokat, és végre vannak ilyen jó kis építő blokkok, és bevágok ide egy üzenetet, ezeket meg kívom, szóval bevágok ide egy üzenetet, hogy elvileg most már ő új főnöke van a Mojangnak, aki jó sok új dolgot fog behozni, ami azt jelenti, hogy lehet, hogy jönni fog az End Update hamarosan. Most ha az bejön, és arra is csinálok majd nyilván videót, akkor az óriási dolog lesz szerintem. És hát köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, ha tetszett, lájkoljatok, iratkozzatok fel, és ennyi igazából. Hozzátok meg a videót, akkor nem kell, és hype-oljátok, írjatok kommentet, mit tudom én, és sziasztok!